So, hi everyone! Köszöntünk Hello. mindenkit ma Mimasuyával, és azért jöttünk, mert jövő héten ilyenkor lesz a 3 napos testtanfolyam Emmával Budapesten. So, I am greeting everyone, and we are here to share some things because next week in this time we will have the 3-day body class with Emma in Yes. Budapest. How does it get any better? I didn't understand a word in Hungarian. You speak so well. Oké. Ugye azt mondta, hogy lehet ez ettől is jobb, és hogy nem értett egy szót sem magyarul, de nagyon jól beszéltem. So, Emma, when did you get started with access consciousness, and when did you started to use the tools? Oh, okay. Úgyhogy azt kérdeztem, hogy mikor kezdett megismerkedni az Access Consciousness-szel, és mikor kezdte használni az eszközöket? So I started in 2000, I think it was 16, and I'm a professional coach. So I started my business as a coach, and I've been looking for the modality to. Okay. I will translate, not to be. Úgyhogy mondtam, hogy most ezt lefordítom, tehát 2016-ban kezdte el az Access eszközöket használni, és addig is ilyen üzleti coachként működött. I don't know, which was the last sentence? Oh, yes. So as a coach, it's my, Yeah. I want people to, make their dreams come true. So I support them, in the process. Hogy tehát, yes, hogy amikor coachként dolgozott, akkor is ugye abban szerette volna az ügyfeleit támogatni, hogy elérjék az álmaikat, és hogy meg tudják valósítani őket. But I realized, when they're doing the coaching sessions, they achieve things they want to achieve. But, when you meet them like 2 years later, sometimes they go back to their, same habit. Aha, és hogy azt tapasztalta az ügyfeleknél, hogy el tudták érni a céljaikat, amit kitűztek, de valamiért mondjuk 2 év múlva találkozott velük, és akkor visszamentek ugyanazokhoz a szokásokhoz, mint korábban. So I realized that there is something they're really stuck in, which is like something energetic, self-consciousness. So I wanted to find a modality where I can, deal with like this subconsciousness, these energies. Tehát, hogy azt találta, hogy ott van valami elakadás, ami megakasztja őket, és hogy ezt energetikailag jó lenne megszüntetni, meg ezen túlmenni, és akkor így keresett valami modalitást arra, amivel ezen tud dolgozni. So as a coach, I had this habit of asking questions, actually. So I asked like, what else is possible? What modality would contribute to me and my clients? És hogy ugye a coachingban is használtam már ezeket a kérdéseket, a megnyitó kérdéseket, hogy mi más is lehetséges, és ugye egy ilyen modalitást keresett, amiben ezeket a kérdéseket használják. And I saw on the Facebook, my coach friend is saying, Access Bars class is tomorrow, 1 seat left. Who wants to choose this? És akkor meglátott egy hirdetést a Facebookon, egy barátja kitette, hogy Access Bars kurzus holnap lesz, és egy hely van rá. So I said, wow, what is Access Bars? And I went to American website and saw the video. Didn't know what it is, but I asked who did contribute. Igen, és akkor fölment az Access Consciousness-nek az oldalára, ez egy amerikai rendszer, és elolvasta, hogy mi az az Access Bars, és hogy mi az, amiben hozzájárulás lehet. Yeah, and it was big yes, I just chose it. Úgyhogy csak választotta. Cool. And what was the biggest gift for you with Access Consciousness tools? Mi volt a legnagyobb ajándéka az Access eszközöknek?
So I had a lot of like trauma and drama. Like I was working as a businesswoman, so sometimes I was like sexually harassed and everything. Then these stories were so intense, and it was like so strong. But I was hiding within me in my body, so it was quite painful. Uh-huh. Tehát, hogy sok ilyen trauma drámája volt, és hogy ezeket elrejtette maga elől, és bezárta a testébe, és ezek tulajdonképpen fájdalomként jelentek meg. But after receiving 2 sessions in the bars class, you receive 2 sessions and you give 2 sessions in the bars class. And while I was receiving that, I saw a lot of like people's faces disappear in this big pot. Like, the witches make this like portion and there's a big pot and people's faces were disappearing in these pots, like all those scary faces. Aha, igen, és hogy ugye ez alatt a két kezelés alatt, ami az Access Bars kurzuson kapott, ugye 2 kapunk, 2 adunk, az alatt nagyon sok minden így megváltozott nála. Tehát olyan volt például egy csomó arcfej felbukkant, és olyan volt, mint hogy egy ilyen fazékba bele esnének, vagy szétolvadnának, és ugye mi tulajdonképpen így boszorkányok vagyunk, úgyhogy ebben a fazékban főzögetünk, és tehát, hogy ez ilyen könnyedséget hozott. And after that, all the beautiful sceneries of Europe, I don't know why, but it was Europe. The beautiful scenery of Europe appeared and I was just like sleeping and I was so happy. And then I woke up. És hogy utána meg egy csomó ilyen szép helyszín megjelent, főleg Európából, és utána meg csak egyszerűen aludt egyet, és aztán egyszer csak felébredt. So I woke up and I was like, what happened? And then I tried to remember what happened in the past. And then I remembered every detail, like a movie, everything that happened, but there was no emotions, no feelings. It was just empty, no nothing. So I was like, wow, like, it's amazing. Like it's a magic. Igen, és hogy egyszer csak ugye felébredt, és az volt az érdekes, hogy emlékezett mindenre, tehát az emlékek megvoltak, viszont nem volt rajtuk töltés, tehát hogy nem voltak azok az érzelmi töltések, meg a fájdalom, meg a dráma, meg az ilyesmi mögötte, és akkor, hogy úristen, mi történt, hogy ez valami varázslat. So I was so happy, I learned bars and I went home and I asked my partner, can I run bars on you? And my partner said yes. So I ran bars for 2 hours. And when he woke up, he said like, oh, it's painful. Like he's like, it's so much pain. What did you do to me? And so, you want to translate? Yeah. Igen, és akkor ugye hazamentem, és nagyon boldog voltam, és akkor a férjem, mert kérdeztem, hogy akkor adhatok egy bárskezelést, és ő mondta, hogy igen, és akkor megcsinálta a bárskezelést, 2 óráig tartott, és a férje pedig azt mondta, hogy úristen, mit csináltál velem, egy csomó fájdalom van a testemben. And I asked my bars facilitator, like, my husband is pain. What should I do? And she said, I don't know. It was my first bars class. And she says it never happened to me. Maybe I don't know. She says. So I said, oh my god, I have to take another class like immediately. Igen, és akkor megkérdezte a bársfacilitátort, akinél volt a tanfolyamon, hogy hát ez van a férjemmel, és akkor most mit csináljak? És akkor ő megmondta, hogy hát nem tudom, én ilyet még nem láttam, ez volt az első bárskurzus, amit csináltam, és akkor Emma gyorsan keresett, mondta, hogy akkor nekem most azonnal kell egy másik bárskúrzust ismételnem, és akkor elkezdett keresni egy másikat. So I, look at Access website and registered another class immediately. And she was more experienced. So like, as when lots of energies are released and sometimes, you might
feel something or you might feel painful, but it's just like momentarily things. So I didn't have to worry too much. I was just so powerful. And he has been locked a lot of things inside his body for 40 years. So it was just, I didn't have to worry, but I was so worried at that time. Yes. Úgyhogy akkor gyorsan keresett ugye egy másik tanfolyamot, ami 1 héten belül volt, egy olyan facilitátornál, aki már több tapasztalattal rendelkezett, és hogy igaziból ugye rájött arra, hogy nem kell aggódnunk a fájdalom miatt, mert hogy a fájdalom az csak egy ilyen átmeneti dolog a testünkben, és nem marad ott örökre. Úgyhogy elment a másodikra. Of course, we know that pain is just an intensity that we have, but at that time I was making everything significant, obviously. Igen, és persze tudja, hogy a fájdalmat ezt ugye így nagyon jelentőségtelivé szoktuk tenni, de mi más lehet? Yes, but that made me do 2 additional, bars class. So I did like three bars class in 1 month from different facilitators and became bars facilitator. Aha. Úgyhogy igaziból 2 ismétlő bárs tanfolyamra ment el, 1 hónapon belül ugye megcsinálta 3 bárs tanfolyamot. So that's how I started with Access initially. Úgyhogy így kezdte az Access-t, igaziból ez volt a kezdet. Well, I didn't imagine myself to be a 3D body class facilitator because I never thought I could listen to the body. Igen, és ugye akkor bársfacilitátor lett, viszont utána ugye azt sosem tudta elképzelni, hogy 3 napos testtanfolyam facilitátor legyen, mert hogy nem tudta azt magáról elképzelni, hogy ő tud figyelni a testekre, meg hallgatni, meg hallani őket. So, as I told you, I was a businesswoman. I was working in the finance industry and I was always good at controlling. So I was controlling my body so much. I was never listening. I was doing like yoga every morning, eating healthy food and doing a lot of good things, which I thought was great in my head, but never asked my body. Igen, és hogy ugye pénzügyi területen dolgozott, és hogy nagyon kontrollálta a dolgokat, mindent kontroll alatt akart tartani, és sose jutott volna eszébe, hogy megkérdezze a testét, minden reggel jogázott, egészséges ételeket evett, de a testét egyáltalán nem kérdezte, hogy mit szeretne. So, usually on the last day of the year, like on December 31st, after I finish all my work, I usually collapse and then stay in bed 3 days during the new year because I was so exhausted. És hogy általában úgy nézett ki, hogy az év utolsó napján, mikor befejezte a munkát, akkor annyira kimerült volt, hogy 3 napot az ágyban töltött utána. So I was terrible with my body, probably like the most terrible person like for the body. Probably the most terrible person, like you can imagine. Igaziból törődött a testével, ő volt az ember, aki a leginkább törődik a testével. It's always exhausted, tired. That was me 10 years ago. De hogy igaziból mindig kimerült volt, mindig fáradt volt, ez volt ő 10 évvel ezelőtt. And I learned to listen to the body when I came to Access in 3D body class. És hogy igaziból azt, hogy hallgassunk, meg figyeljünk a testünkre, ezt az első 3 napos testtanfolyamon tanulta meg az Accessben. And well, until like I came to Access, I didn't know that like body is like, is my best friend. Like I thought body was somebody I control. So, it's just completely different relationship with my body started with a 3D body class. Igen, és hogy igaziból, tehát, hogy ezt is ott tanulta meg, hogy tulajdonképpen a testünk a legjobb barátunk, és hogy figyelhetünk rá, meg meghallgathatjuk, és hogy ezen a 3 napos testtanfolyamon tanulta meg, hogy hogyan kerüljön kapcsolatba a testével.
And because, we live on this beautiful planet, and without this body, we cannot enjoy everything, like, the nature and the food and, like, people's body, the touch, then everything we enjoy is because we have this body. And it's natural thing to know, but I was ignoring it the whole time. And then, like, once you find out and that then the whole different possibilities open up. Igen, és ugye, tehát, hogy itt vagyunk ezen a csodálatos bolygón, és tulajdonképpen a testünk az, ami élvezni tudja azt, hogy itt vagyunk, és hogy ő ezt egyáltalán nem tudta, meg nem is élt vele, de igaziból ez egy csodálatos lehetőség. Yes, and then, like, I also realized that we have so much awareness, and we're making it so real and putting in our bodies to, just to have, like, more understanding of other people's, and sometimes, like, you're trying to, cure them, like, heal them, like, but unconsciously, and all these things I've learned, I was, like, just so eye-opening for me. Igen, és hogy ugye igaziból annyira éber a testünk, és nagyon sok éberségünk van, de ugye arra nem vagyunk éberek, hogy ez máshoz tartozik, és megpróbáljuk átvenni az ő akár fájdalmaikat, meg a testünkkel akarjuk gyógyítani őket. And once you become conscious of all these things and you understand you get to choose, what you want to choose, and then the things would just change. So, like, and then it becomes so easy and so fun for you. And this invitation has been so amazing, and I couldn't help just to be a facilitator. It's just so much fun to be able to communicate, all these, like, miraculous things I never thought it existed. Igen, és ugye amikor erre itt tudatosak leszünk, akkor tulajdonképpen ez az egész ilyen nagyon könnyűvé válik, és ugye elkezdjük élvezni a testünket, meg azt, hogy itt vagyunk a Földön, és a csodák elkezdenek megjelenni, és olyan csodák jelentek meg, amire sosem gondolt, hogy azok lehetségesek, és elkezdünk ugye választani, elkezdjük ezt választani, és hogy tényleg nagyon könnyű és könnyed minden. So 3D body class is not only about, like, having more closer relationship with the body, but also it's about rediscovering yourself as a leader, how to show yourself out in this world, because you've been hiding yourself so much, not to be seen. Igen, úgyhogy ez a 3 napos testtanfolyam ugye arról szól, hogy ezeket felfedezzük, és hogy megismerjük ugye magunkat is, meg a lényünket is, meg mi az, amit szeretnénk itt a világban létrehozni, mert ugye annyira elrejtjük magunkat, hogy nem látjuk, meg nem tudunk ezekről. For example, how many of you are, like, judging your body, like, you don't like to be your photo taken, you want to stay behind. Do you have that kind of experience? Yeah. Igen, mert hogy ugye mennyi ötöknek van ítélete a testéről, meg mennyire akarjátok eltakarni, meg mennyire akartok elbújni, mondjuk, hogyha fotóznak, és akkor így a háttérbe húzódni. Lehet, Yes. hogy van ilyen élményetek. But if you don't have to hide anymore, you are willing to come out and, like, okay, I'm out, see me, just this is who I am, and with the body, of course, included. Igen, és hogyha ugye már erre így rálátunk, és nem akarunk mindenképpen elrejtőzni, akkor egyszerűen csak így előjövünk, és akkor hello, testem, itt vagyunk, és mi az, ami lehet. And I'm talking so much. Do you have questions? I think I answered most of your question, right? Yeah, it was cool. Yes, I also was making a Facebook Live this afternoon about this how to connect the body, and let's enjoy this beautiful planet with our body. Csak mondtam, kérdezte, hogy ugye túl sokat beszél, hogy kérdez, akarok-e kérdezni még,
de hogy valószínű már megválaszolta a kérdéseket, és mondtam, hogy én is pont erről beszéltem ma egy Facebook élőadásban, hogy ugye itt vagyunk a testünkkel a Földön, és mi van, hogyha elkezdjük élvezni ezt a bolygót, meg a lehetőségeinket. I have a question for you. You invited me to Budapest. You contacted me by messenger saying, "Are you interested in coming?" Why did you invite me? Hogy ez a kérdése, ugye, hogy én meghívtam őt ide Budapestre, ugye Messengeren írtam neki, és hogy miért pont őt hívtam. Because there are many facilitators. So you're inviting someone so far from Budapest. Yeah, but we had this connection through the SOP group, and I loved your energy, and I love the people, the foreigner people. I love to speak to them, to be with them, because different cultures can open different possibilities. Úgyhogy igaziból az volt, ugye, hogy mi ismertük egymást egy ilyen online SOP csoportból, és hogy nagyon szerettem, meg tetszett az energiája, és ugye azzal, hogy ő Japánból, meg egy másik kultúrából van, ezzel ugye sokkal több lehetőséget tudunk megnyitni. Tehát, hogy tényleg teljesen máshogy látjuk a világot, meg ugye más kultúrából vagyunk, és ez olyan lehetőségeket adhat, amit mondjuk lehet, hogy egy magyar vagy egy európai facilitátor nem. Yes, there is a SOP group I started when the COVID started, like 2 years, 3 years ago, and I wanted to provide the opportunity for SOP practitioners to like contribute to the earth, like play with the earth, like through the SOP energy together, and also to contribute to each other, and also to change this planet, because everybody was locked down and it seems like very much isolated, but we're always connected energetically. So this was a great playground to start with, and it's been going on and it's amazing. Yes. Ugye, hogy akkor kezdte ezt az SOP csoportot, meg azért hozta létre a COVID alatt, hogy egy ilyen játszóteret hozzon létre az embereknek, mert ugye minden abba az irányba ment, hogy így elszigetelődtünk, meg elkülönültünk egymástól, és akkor ez egy nagyszerű lehetőség volt arra, ugye, hogy minden nap, hétköznap együtt SOP-ztünk, meg a Földdel is, a bolygón is futtattuk az SOP-t, és hogy ez egy ilyen nagyon szuper lehetőség volt abban az időben. And also, yes, Gabriella mentioned about inviting somebody from different countries, bring different experience, and I really get that. I was facilitating in Taiwan recently, and in my first day body class, it was very quiet and no questions asked. Everybody was just engaging with these energies and with the body, and it's been so intense in a good way, and it was magical. And then there was a lady who, she's an excellent facilitator. She asked me a question second day, can this class be crazier? She had this point of view that access classes are all noisy. No, do you want to translate? Hogy Taiwan, yes, in Taiwan? Yeah. Yes, Taiwan. Ott volt ugye a 3 napos testtanfolyammal nem régen, és hogy annyira nyugodt és ilyen csendes volt ez a tanfolyam. Első nap szinte nem volt kérdés, csak mindenki így benne volt abban az energiában, meg elköteleződtek ahhoz az energiához, és akkor volt ott egy hölgy, aki X-Men facilitátor volt, és akkor mondta, hogy második nap, hogy lehetne egy kicsit őrültebb ez a kurzus, mert hogy az volt a nézőpontja, hogy az Access kurzusok azok mind ilyen őrült energiával mennek, meg ilyen hangosak. Yes, so so you have this definition what good class is. Most people do.
and it has nothing to do with quietness or noisiness. And then I went to Dane's advanced body class right after my class in Taiwan, and Dane's advanced body class in Paris. First day, no question. It was so quiet. Igen, tehát hogy azt gondolják, ugye, hogy ez Probably az. the most amazing class. Tehát, hogy azt gondolják, hogy ugye ezek alatt a kurzusok alatt a nyugalom, meg a béke, meg a csendesség az nem annyira jellemző, de hogy igaziból ugye ezen a tajvani kurzuson ez volt, és utána azonnal ment a haladó testtanfolyamra a Dénhérrel, és azon a haladó testtanfolyamon ugyanaz az energia volt, tehát ilyen teljes nyugalom, béke, és csend. Első nap nem voltak kérdések. You know, Dane's class usually very, very, lively, a lot of questions, no question, so expansive, beautiful. Igen, és ugye aki valamennyire benne van, meg volt már Dénhírrel ilyen tanfolyamon, akkor ott az ugye mindig ilyen nagyon intenzív, egy csomó kérdés van, meg minden, de hogy ez teljesen más volt, és hogy mégis ilyen nagyon kiterjesztő volt az egésznek az energiája. So it's the most important thing is like being present in that moment with the body and to be able to engage and play with the energy. Oh, cool. Úgyhogy a legfontosabb dolog, hogy jelen legyünk a testünkkel, és köteleződjünk el az energiákhoz, amik éppen ott vannak abban a pillanatban. Oh, it's such a beautiful energy. So I am so excited in one week, yes, on Yes. Friday. Wow. We Next Friday, right? Wait, next Friday. Yeah. Oh, I'm so excited. Úgyhogy nagyon izgatottak vagyunk, ugye hamarosan érkezik Emma szerdán, és pénteken kezdjük a kurzust. Ugye, hogyha valaki szeretne, akkor Maestro SOP akár egyéni kezelésre is lehet jönni, vagy bántalmazás oldásra, akinek most van itt az idő, illetve lesz majd még egy ilyen esti Maestro SOP is, azt még nem írtuk ki, de hamarosan kiírjuk az időpontot. Úgyhogy aki benne van... I got Maestro SOP. Yeah. Don't be scared in your conversation. Úgyhogy ezt értette, hogy Maestro SOP. Yes. Jó, milyen Maestro SOP. Igen, és ugye utána megy közvetlenül a Maestro kurzusra Rómába, úgyhogy mi az a energia, amit ettől befogadhatunk, meg mik azok az energiák, amit itt hoz nekünk. So if you want to have more beautiful life, more enriching life, more fun, come. But if you don't want to have beautiful life, more fun life, don't come. Igen, úgyhogy ha szeretnétek, hogy szebb legyen az életetek, meg több öröm legyen benne, meg élvezet, akkor gyertek. Ha ezt nem szeretnétek, akkor ne gyertek. Yes, because it will not be fun for you to not to have any problems anymore. You would like to have many problems so you can be busy. But, my life, I don't have any problems. Igen, tehát ugye, hogyha itt sok problémánk van, akkor nagyon elfoglaltak tudunk lenni ebben a valóságban, de mi van, hogyha ezt nem kell csinálnunk? Okay. So, thank you. Thank you so much. Thank you so much. I look forward to seeing everybody next week. Ő is köszöni szépen, meg én is megköszöntem neki, meg ezeket az energiákat, meg ugye azt az invitálást, ami a világban, a könnyedségre, és reméljük, hogy találkozunk jövő héten veletek. Úgyhogy sziasztok! Köszönjük! Sziasztok!